hölgyeim és uraim, barátnőim és barátaim! Disznók közé volt Bai Miklós Zoltán 1995-ben bemutatott akciódrámájának a címe. Ez a mozzanat most azért jön kapóra, mert BMZ által még csak szellemi parabolaként megidézett disznó Szőlősi Géza munkásságában, valós mi voltában, holt anyagiságában jut szerephez, úgy, mint szobrászati alkotásainak hús-bőr alapanyaga. De mégis a hús mindig vonzó. A test mindig ígéretes lehet, azzal pecsegtetve, hogy bizonyára van még egy titokzatos része, amit nem ismerünk, amit érdemes tovább kutatni. BMZ fordított utat jár Szőlősihez képest. Az ő anyaga és tárgya az emberi test, sőt, saját teste. Művészeti gyakorlatának szerves része, amikor különféle művi eszközökkel megvágja, megszúrja, megcsonkítja saját testét, a fájdalom által vívja át magát a sámán transzcendens létállapotába, az ősi emlékezett költői távolatába, az ájuláshoz közeli vagylagos helyzetben. Nem úgy Szőlősi, akinek képi és eszközbeli arzenálja egyértelműen mai, leginkább talán a posztmodern pop kultúrához köthető. Ő személy szerint nincs annyira jelen a műveiben, mint BMZ, nem a magán mitológiájára épít. Disznóbőrből rak össze emberi nemi szerveket, lehámkorolok a mindenkori varást, átírva a biológiai törvényeket, megrázva az orvostudomány kiskapuja feletti csengőt. BMZ-nél maga a lélek az anyag, amivel dolgozik, a test pedig csak egy zárvány, amely körülveszi a lelket. A kiállítást szeretettel megnyitom. Köszönöm szépen! Akkor most az a helyzet, hogy kitüntetném azokat az embereket, akiknek nagyon-nagyon sokat köszönhetem. Ezek gyönyörű libaszívek. A lényeg a következő, hogy miért pont libaszívek. Ázsiai kultúrákban több helyen a lélek az különböző madarak formájában közlekedik. És engedjétek meg, hogy először Gézát tüntessem ki. Bravo! És megkérem Tóth Szabolcsot, Zsófit, Ákost, Bánit Lemennyel, Rudit, Szabi, Géza tűzi föl ünnepélyes keretek közt nektek ezeket a kitüntetést. És nekem már nem is kell kosudni. Ez miből van? Polár. Jöjjenek. Szilágyi Rudolf, Vágó Szabolcs, aki vágja a filmjeim. Kocsma Zsombornak szeretnénk adni. Hol van Zsombor? Gyere Zsombor, gyere! Nem. És hát engedjétek meg, hogy magamat is kitüntessem. A kitüntetekeket kérem, hogy maradjanak itt. Nagyon gondolkodom, hogy találok erre, vagy nem találok, de remélem nem találunk. Ha kiszakadt, akkor égi a bőr. Igen? Nagyon szeretettel Géza barátom, arra kérlek, hogy fogd meg ezt a papírlapot. Köszönöm, hogy engem választottál. Bálint, köszönjük szépen, hogy az arányokat letartottad. Bálint, akkor még egyszer megölelnek, jó? Ne. Akkor érezzétek jól magatokat. Jó? Köszönjük szépen! Köszönjük!